mindjárt december, és a Tiszatóból eltűnt az összes víz. Ahol nyáron fürödtem, ott most sétálok. Nem tudom, hogy ez valami ökológiai katasztrófa, vagy pedig valami globális felmelegedésnek a mellékterméke. Hihetetlen, minden víz eltűnt. Mi lesz most? Ki kell derítenem, mi történt. Mielőtt kideríteném, hogy hova tűnt a Tiszából a víz, vegyük csak szépen sorba, mi történt ősszel, egészen a télig. Nagyon jó egyedül a Tiszatavon különböző programokat csinálni, de nagyon jó társaságban is, és a barátokkal is. Most 2 baráttal fogok programot csinálni. Én nem. Zoli, ott hátul, ő a gyerekkori barátom, együtt nőttünk föl, ő is hatalmas nagy Tiszató rajongó. Ákos pedig most jött Pestről, pesti srác, igazából most próbára tesszük, itt van a legtöbb szúnyog ma este. Fő célunk az, hogy egy különleges fotósorozatot csináljunk. Mind a 2 srác egyébként, nagyon jó fotós, rengeteg cuccunk van, sátrat kell építeni, tüzet kell rakni, be kell állítani a speciális fotószerkezetet. Göbe a Tiszató egyik nagy szigetén található hangulatos kis belsőtó. Sokat meséltem róla Ákosnak, és miután megnézte a nyári videómat, azt mondta, ide mindenképpen szeretne eljönni. A tóra vezető út egyébként egy nagy tanösvény, tele érdekes történetekkel, kunyhókkal és kiállított halászati eszközökkel a hatalmas vág tövében. Ákos, mint első vendége a Tiszatónak, mármint az első tiszatói élményed beavatásaként vissza kéne biciklizni a csónakhoz, mert benne hagytunk 2 vas rudat. Aztán, ha visszajöttél, akkor az a kérésünk, hogy készítsd elő a tüzet. Ez egy kunyhó, ez nem egy tűzrakás, tehát nem ezt kell majd felgyújtani. A Tiszató festői. A rengeteg túra lehetőség mellett nagyon jó fotótéma. Az ezernyi sziget, rengeteg madár és dzsungelszerű erdők, sok-sok fotós csábítanak ide. Egyszer egy japán fotóssal is találkoztam itt, akit lenyűgözött a kis belsőtó fekete vize. A tűzrakás után megcsodáltuk a jellegzetes tiszatavi naplementét és elkezdtük a fotózást. A vízfelszíni fotózáshoz az előző este egy spéci szerkezetet építettünk Zotyával, egy kukából és egy plexigömbből. Ez lehetővé teszi, hogy egyszerre a víz alatt és a felett is fotózzunk. Búvárkukának neveztük el. A víz kristálytiszta volt és néhány sügér is kíváncsi volt, mit csinálunk. Hát ezt. A tábortűz körül Ákost felkésztettem, hogy itt bármikor jöhetnek a vaddisznók, de végül csak egy kisegér ijesztett rá a sátorban. Ákos még nem volt a Tiszatavon korábban, így kíváncsian vártam a napfelkelte után a véleményét. Egy szóval így jellemezte: ékszeres doboz. Ékszeres doboz. Erre a válaszra számítottam. A kutyogtatással, a harcsázó horgászok megjelenésével és az egyre inkább sárguló nádassal beköszöntött az ősz. A Tiszató elcsendesedik, a víz is olyan, mintha megállna. Szeptember végén pedig olyan reggelekre ébredhetünk, ahol a ködjátéka megfűszerezi a látképet.
Pár héten belül az élénkzöld kifakul, sárga levelekkel pompáznak a fák, a nádas pedig vörösbe öltözik. A kellemes őszi napokon a Tisza-tó több mint 100 négyzetkilométeres vízfelülete tükörré válik. Gyönyörű és nyugalmas. Október közepén a Tisza-tó poroszlói medencéhez látogattam, hogy teszteljem mini hajómat, amivel a darvakat szerettem volna felvenni nagyon-nagyon közelről. Ehhez béreltem egy etetőhajót, amire kamerákat szereltem, és átszázásképpen egy vadkacsát is rögzítettem. Mivel minden hajót szokás elnevezni, és ez elég Trumpli volt, a Donald Trumpli nevet kapta tőlem. Donald Trumpli ezzel a távirányítóval működik, bekapcsolom az akciókamerákat, és tulajdonképpen el fogok menni egészen a hattyúkig. Szépen el is indultam a hattyúk felé, de 400 méter után elvesztettem a térerőt, és már nem is láttam Trumplit. Csak ment előre, és eltűnt egy nádas sziget mögött. Tudtam, ha nem találom meg, akkor ki kell fizetni a teljes árát. Vagy utána úszok 400 métert, vagy szerzek egy csónakot. Gyorsan elugrottam az egyik poroszlói kikötőbe, ahol nagy szerencsém volt. Lovasi Szilárd túravezető látta a nyári videómat, így örömmel felajánlotta, hogy segít nekem megkeresni Donald Trumplit. Nagy segítség volt, mert helyismerete nélkül egy hét alatt sem találtam volna meg a kacsámat, az fix. Cserébe gondoltam, készítek fel egy mini interjút. Tisza-tavon nőttem fel, gyakorlatilag szoktam mondani, hogy egyidős vagyok a tóval. Fő látványosságunk a tiszatavi vízisétány, ami ez 1,5 kilométernyi pallóútból áll, 2 madármegfigyelőházból, kilátósziget, illetve pihenő sziget van még a területén. A szigeteket összekötő cölöpökre épített pallóút már önmagában egyedülálló hazánkban, a madármegfigyelőházikók, a belső tó és a 15 méter magas les pedig már csak habatortán, ráadásul kerekesszékkel is körbejárható. A poroszlói medence tele van szigetekkel és kanyargós csatornákkal, így a csónaktúra is nagyon látványos program. De egyáltalán van a Tisza-tónak gyengéje? A szúnyogok azok, amik a legnagyobb problémát okozzák a turistáknak. Egyébként nincs már annyi szúnyog, tehát én... Mert október vége van. Jó munkát és kellemes telet! Szeretném most megdönteni az egyéni rekordomat, országos csúcsot szeretnék felállítani azzal, hogy november 4-én fürdök a Tiszába. A víz az 11 fokos, úgyhogy megyek is bele a vízbe. Úgy felfrissültem, mint hogyha 3 kávét ittam volna meg. Szerintem lehet, hogy még egyszer belemegyek. A súlymok. Ez a súlyom vízinövény termése. 4 tüskéje van, ami nagyon fájdalmas tud lenni, ha rálépsz. Jól érzi magát a Tisza-tavon, ráadásul védett, így rengeteg van belőle, ezért azt javaslom, használj úszócipőt. Nem vicceltem, mondtam, hogy még egyszer belemegyek. Igazából hozzá lehet ezt szokni, nem olyan vészes. Mióta létrehozták a Tisza-tavat, azóta ez a horgászok Mekkája Kelet-Magyarországon. Olyannyira, hogy Ausztriából és Németországból is tömegesen jönnek a pecások ilyenkor ősszel. A nyári videómból hiányoltátok a horgászat bemutatását, így most pótlom. Az egyik kedvenc horgász módszerem az a villantózás, a wobblerezés. Amikor egy műhalat ráteszünk a dalmér végére, amin van egy 3-as horog, és gyorsan vagy közepes tempóval húzzuk a vízbe, mire ez a kis műcsali, műhal úgy mozog, minthogyha igazi hal lenne. És a sebessége is körülbelül olyan lesz. Ez megtéveszti a csukát, aki rárabol, és beleakad a pofájába a 3-as horog. 100 000-szer bedobjuk és kihúzzuk. Bedobjuk és kihúzzuk. Ezt addig ismételjük, ameddig rá nem rabol egy csuka. A másik csukázó módszer az az úszós horgászat, amikor van egy szép nagy úszónk, ami föntartja a horgot és rajta a csalit. És vajon mi lehet a csali? A csuka az egy ragadozó, és általában halakkal táplálkozik, kis halakkal, vörösszárnyú keszegekkel, kárászokkal, és a csali az egy csali hal lesz. Itt látható, nagyon fontos, hogy élő legyen a csali hal. Hoppá.
hídni. És itt ez a kis halacska szépen megpróbál majd lefelé úszni, a csuka pedig rárabból, lehúzza az úszót, és már be is lehet vágni neki, és ki lehet fogni a hatalmas csukát. De persze, amikor be kell mutatnom a horgászatot a Tiszatavon, akkor valószínűleg nem lesz kapásom, és a környéken nincs egy darab hal sem. De biztos elhisztek nekem, hogy Tiszató az egy horgászparadicsom. Hazánk összes halfaja megtalálható itt, élvezed a madarak és a természet hangját. Szabad vagy! November végén a hideg napokra van egy titkos tippem azoknak, akik szeretik a különleges helyeket. Tiszaőrsfürdőn vagyok. Ez Hortobágy szélén található kicsi kis, nagyon apró kis falu. És az egész nagyon szerény, nagyon egyszerű, de pont emiatt az egyszerűsége miatt ilyen vonzó. Szerintem talán az egyik utolsó olyan fürdő Magyarországon, ami szinte eredeti állapotában van meg, úgy, ahogy megtervezték és ugyanúgy kitalálták sok-sok évtizeddel ezelőtt. Hú. 1932-ben kőolajfúrás során tört fel az 51 fokos termálvíz. A 85 éves Isten háta mögötti hangulatos fürdőben 3 medencéből 2 kültéri, a legmelegebb 38 fokos pedig félig fedett. Ha így csendben figyelsz, megtudhatsz minden aktuális helyi pletykát, miközben nem is látod, hogy kiterjeszti. Nekem egyébként azt tetszik a legjobban, amikor a csillagos ég alatt a ködben úszhatok az úszómedencében. Ezen a részen, ahol most vagyok, itt langyos a víz, a 33 méterrel arrébb pedig egészen meleg, ott körülbelül ilyen 34 fokos a víz. A gyógyvíznek számító víz egyébként jó hatással van az izületekre, női problémákra, idegrendszerre és a pajzsmirigy működésre is. Így akit megfürdik, tuti megnyugszik. A Tiszaparti kisváros szombat reggelén megtelik élettel a legszürkébb téli nap is. Harangszó jelzi a hétvége ébredését. Összefutok a régi ismerősökkel a piacon, ahol a tiszai kertekben megtermett almákat, legfinomabb diókat szerezhetem be. Nem maradhat el a sajtos tejfölös lángos, ahogy az ébresztő kávé sem, mielőtt a fagyos Tiszára indulok. A Tiszatóból eltűnt a víz. Az üres öblökben ezernyi csík rajzolja ki a nyár emlékeit a megfagyott Tiszabban. A csendet a repülő vaddudak éneke töri meg, amíg a jégen tipegő hattyúk keresik a még be nem fagyott úsztatókat. A Tiszaöreg medrében persze ilyenkor is folyik az élet. A vadállatokon kívül csak egy faj képes ezt a csípős hideget szórakozással tölteni. Ők a kitartó és profi horgászok, akiknek sokat köszönhet a Tiszató. Képesek több 100 kilométert utazni, hogy egy pár órát eltöltsenek a jó öreg Tiszán. Béla például Szolnokról jár Tiszaörvényre, ahol épp gumihallal süllőzik. Büszkén mutatta meg a felszerelését és magyarázta el praktikáit, amit csak ámultam és bámultam.
Azt is elmondta, miért éppen a Tiszatóra jár. Kisköre megduzzasztja, és utána itt lassabb a víz, itt mindig egy vízszint van. Régen rászoktam erre, és régóta ide járok. Hát ez a legjobb időszak, ez a december, január, február. Nagyon hideg van, -5 fok van, de én eljöttem ide Kiskörére, hogy kinyomozzam, hogy miért van ilyen alacsony víz a Tiszatóba. Ez az erőmű Magyarország legnagyobb vízi erőműve, innen irányítják azt, hogy milyen legyen a vízszint a Tiszatóban. Itt intézték azt el, hogy most alig legyen víz. Nem lehet pecázni és nem lehet korcsolyázni semmi, sokkal kevesebb víz van, de miért jó? Kinek jó ez? Az a tervem, hogy bejutok valahogy az irányítóközpontba, és megkérdezem azt, hogy ezt miért csinálták. Szerintetek beengednek? Szépen vissza fogom kapcsolni a vizet. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Üdvözlöm! Gyeső Dimitri vagyok. Fejes Lőrinc. Bemutatom a Fejes Lőrincet, a szakaszmérnökség vezetőjét a Tiszatónál. Lényegében innen történik a vízlépcső duzzasztóművének az irányítása, hiszen a duzzasztómű a szíve, lelke az egész Tiszatónak. Itt történik centiméter pontossággal a Tiszató vízszintjének a beállítása. Fejes Lőrinc elmondta, hogy árvízvédelmi szempontból télen a Tiszató vízszintjét magasan tartani kockázatos. Ezen a hatalmas felületen centiméterenként 1 millió köbméter víz terül el. Ha ez befagy és jönne egy árhullám, a felszakadó jég óriási károkat okozna. Leborotválna a töltéseket, fákat, kilátókat, kisebb zsilipeket. Tönkretenné a kikötőket és az erőművet is, sőt veszélyeztetné a Tiszató 13 települését is. Ez nem játék. Ezért engedik le a vizet, hogy megelőzzék a bajt. Ilyenkor csak az élő Tiszában és a tó mélyebb pontjain marad víz, így a víztározó nagy része bejárható gyalog is. Ezért lehetséges az, hogy télen ott sétálj, ahol nyáron úsztál. Szép az élet, nem? Persze, addig nem érdemes az iszapra lépni, ameddig nincs megfagyva, mert úgy jártok, mint én. Van-e olyan gomb, amit hogyha megnyomnék, akkor leállna a rendszer? Ki lehet próbálni. Végül nem sikerült a számítógépet feltörnöm, így kénytelen vagyok a szakemberekre bízni a Tiszató vízszintjének a beállítását. De azt hiszem, jobb is ez így mindenkinek. Gyönyörű látvány a hatalmas jégmező, fagyott iszap és az ilyenkor előbújó ezernyi tuskó, amik 50 éve még virágzó gyümölcsfák voltak. Télen vezetett túrákat szerveznek a kikötők ezen különleges világ bejárására, érdemes megnézni. De mi van a halakkal? Megfagynak? Nem. Ahogy novemberben megkezdődik a tó leengedése, a víz visszafelé folyik az öblítő csatornákon át az Öreg Tiszába. Ilyenkor a halak a mélyebb vizet keresik, ahol átvermelhetik a telet, azaz lelassítják az anyagcseréjüket. Nem is táplálkoznak, csak bambulnak és szinte alszanak. Ez ösztönösen működik náluk, nem kell nekik szólni. Magyarország tele van különleges helyekkel. Közülük a Tiszató egy igazi ékszeres doboz. Aki egyszer kinyitja, örökre a bűvöletébe esik. Vedd észre, fedezd fel, és vigyázz rá! Bízom benne, hogy kisfilmem által közelebb került a te szívedhez is a Tiszató. Gyere, győződj meg saját szemeddel, milyen is ez a mini paradicsom. Ha tetszett a filmem, nyomj egy lájkot, vagy írd meg a véleményed itt alul. Iratkozz fel csatornámra, és nézd meg a Tiszatavi kalandok következő részeit is. Köszönöm. Viszlát a Tiszán!